Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Dite és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Új év, új témák. Ez is lehetne a mai jelszavunk, mert hát sok okosságról beszéltünk már tavaly is, de a városok okosságáról még egyszer sem ejtettünk szót, holott csak Magyarországon több tucat városról olvashatjuk a sajtóban, hogy ő úgy gondolja, hogy okos város. Kivéve Budapest. Budapest még nem merte kimondani, de egyébként van olyan nemzetközi lista, amin rajta van. Komolyan? Valahányadik helyen. De most a dinamikus növekedés idején azért figyelni kéne arra, hogy milyen kockázatok vannak. Ha már ennyi város foglalkozik ezzel, hogy okossá tegye a működését, valószínűleg adatalapúvá, akkor abban bizony nem kevés informatikai nehézséget támadhat. És a mai adásban ennek szeretnénk utána járni, meg a megoldási lehetőségeknek. Vendégünk Turán Gábor, kiberbiztonsági szakértő. Üdvözlünk a stúdióban. Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit. Szia Gábor, köszi, hogy eljöttél. Kezdjük talán azzal, hogy mekkora divat ma okos erről, okos arról beszélni, és hogy szerinted Lufi-e egy okos város konkrétan, vagy még precízebben hadd kérdezzem úgy, hogy mi különbözteti meg mondjuk a Lufi okosváros programot egy profi megközelítéstől, aki komolyan veszi ezt a témát. Igen. Tehát elsősorban, ami egy város működése szempontjából ugye nagyon-nagyon fontos kritérium. Ugye természetesen az infrastruktúrát megfelelően kell kezelniük ahhoz, hogy mondjuk a tömegközlekedés jól működjön. Ezzel ugye rengeteg adatot kell felhasználniuk ahhoz, hogy mondjuk egy adott csomópontot hatékonyan működtessenek. De válaszolva az első kérdésre, hogy Lufi-e, nem gondolom. Nagyon-nagyon sok olyan energiahatékonysági megoldásból, egyéb indítatásból már elindultak olyan fejlesztések, amik energiát tudunk spórolni, hatékonyabbá válik a városnak a működése, tehát ez mindenképp a jövő. Hogyha megnézzük az otthonainkat, ott is ezek a folyamatok szépen lassan elindultak, tehát már egy régi központi fűtést is egy egész egyszerű jelvevővel, meg egy okos telefonnal, ahova letöltünk egy applikációt, be lehet üzemelni, hogy ilyen hőmérséklet legyen, és ezeket a változásokat egyébként a Covid nagyon-nagyon hatékonyan felpörgette. Tehát, hogy nem Lufi, de természetesen megvannak azok a kritériumok, amik fontosak ehhez. Szerintem a legfontosabb az, hogy valamilyenféle lefedettség, vagy ezek az eszközök egy központi infrastruktúrával, vagy esetleg szerverekkel tudjanak kommunikálni. Itt a térfigyelő kamerák egyébként nagyon-nagyon fontosak. Kínába egyébként vagy Ázsiába, Szingapúrba előre haladottabb állapotba jár, ott ugye nézik a valós időben a forgalmat, autókat, rendszámokat, és van például Dubájban is egy példa, hogy ha valaki gyorsan megy, akkor már a telefonra letöltött Dubáj alkalmazásba a gyorshajtásról az értesítést megkapja, és ott azon az alkalmazáson belül fizeti be. Tehát, hogy a városok működésén én azt mondom, hogy fontos olyan eszközöket is telepíteni, mint kamerák, érzékelők, amikkel ezek az adatok releváns insightokká válnak, amikből trendeket vagy konklúziókat tudunk levonni. Enélkül ez nem működik. Mi az az insight magyarul? Hogy mondanánk? Igen, ez egy nagyon fontos dolog, hogy a Digit Podcastban a Laci az él forradalmára annak, hogy magyarul mondjuk szavakat. Igen. Tehát ez gyakorlatilag egy betekintés, rálátás, vagy esetleg egy adott report, amiből egy megoldás, vagy egy konklúziót le tudunk vonni, és ez egyébként nagyon-nagyon fontos. Rálátás, ez tetszik. Rálátás. Na, akkor most egy kicsit, hogyha megengeditek, akkor jövök a kis saját gondolataimmal, hogy ugye okos város. Nagyon sok helyen beszélnek arról, hogy okos város, de mitől igazán okos? Tehát ez a Lufi versus nem Lufi kérdés, ez szerintem ott dől el, hogy van egy stratégia arra, hogy mit szeretnénk okosítani. Az egyik oldalon azt mondod, hogy kamerákat kell felszerelni, a másik oldalon én azt mondom, hogy a jelenlegi törvényi szabályozásokban a GDPR, tehát a személyiségi jogaink
közel sem teszik lehetővé azokat a típusú adatfelhasználásokat, amit egyébként Kínában vagy a távol-keleti országokban megengednek, illetve Vagy a fel is közel-keleti országokban akár. Igen, de hogy szerintem, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy akkor, amikor legutoljára nekünk okosváros koncepciót kellett készíteni, akkor ugye az ökoszisztémáját kellett valahogy egy picit fölmérni ennek a városnak. Tehát, hogy van egy szívritmusa, aminek az egyik felét az utak és a hozzátartozó tömegközlekedések adják, a tömegközlekedési eszközök is adják. Illetve nem tudom, hogy tudjátok, de például nem magamtól tudom, tehát nem voltam benne a projektben, hanem nyilván utána olvastam, de hogy a BKK futár, tehát a maga az, hogy hol tart a busz, az eredetileg nem azért találódott ki, hogy utastájékoztatásra legyen, hanem az, hogy a diszpécser tudja, hogy hol tart a járat. És ezek után lett annyira népszerű és jó, hogy ki lehetett adni egy applikációra. Ugyanakkor a közlekedés szervezéshez tartozó dolgoknál, meg valamiért én szeretném, hogyha egy picit most maradnánk Budapesten, hogy miért kell nekem közel 55 percen keresztül egy 6 kilométeres távot megtennem, hogy hova tűnik el 2024-ben az a típusú innováció, ami egyébként a lámpákban már benne tudna lenni, hogy érzékelem a forgalomnak a dinamikáját, ahol online adatelemzek, és az adatelemzéshez kapcsolódó, most ne beszéljünk AI-ról, az még nagyon messze van, amikor egy városra magának az adathalmazra egy AI szervezést próbálok meg rátenni. Tehát most kérdezem Gábort, hogy azért ezt meg tudod erősíteni, hogy ez nem nem tudom én, az elkövetkezendő jövő napjairól beszélek, hanem arról, hogy ahol te jártál, ahol neked tapasztalataid vannak, ott működik. Igaz ez? Igen, igaz ez a teljes mértékben. Én úgy látom, hogy itt megint optimalizálásról van szó, ahogy te is említetted, hogy egy adott utat mondjuk nem 55 perc alatt kellene megtenni, hanem egy adott zöld hullám, stb. Ezek mind-mind segítenék a forgalomnak a gördülékenységét. Jelenleg is vannak olyan autók, ahol a műszerfalon egyébként megjelenik, hogy ennyi másodperc van hátra a zöldből, ilyen sebességet vegyél fel, és akkor szépen tudsz haladni. Természetesen ehhez az is szükséges, hogy ezek a lámpákba egy ilyen jeladó legyen, amivel ugye az autó tud kommunikálni, és érzékeli, hogy 5 másodperc van még pirosig, akkor most tovább megyek, vagy inkább 30-al gurulok, araszolok, és majd akkor a következő zöldet elérem. Nagyon, nagyon örülök, hogy Zoli behozta a stratégiát, mert ez, amit te mondasz, ez nagyon jó példa erre, hogy az egy stratégia, hogy nem 55 perces utakat szeretnék, hanem rövidebbet, mert akkor a polgáraim elégedettebbek, többen költöznek ide, hamarabb elérnek célpontokba, több idejük marad például szórakozni, dolgozni, kinek mi. Tehát, hogy az egy polgárbarát gondolat, hogy jussak el időben, és egy csomó ilyen más lehet, ugye egészségügy, hulladékkezelés, intralogisztika a városon belül, bocsánat, ezt lehet keverni, de nem a raktáron belüliről, hanem a belvárosi logisztikáról beszélek. Tehát egy csomó téma van, amit egy stratégiába elő lehet venni, és meg lehet nézni, hogy milyen megoldások vannak. Szerintem ez különbözteti meg. Akkor valószínűleg nagyjából hasonlót gondolunk a Lufi programot attól, ami komoly. Most nézzünk a számokra is rá egy picit, utána kerestem ennek. Ugye a Wikipédián a legkorábbi definíció az okos városról az idén 17 éves szülinapot fog ünnepelni, de még nem nagykorú a téma, ha így mondhatom. A legtöbb meghatározás egyébként az elmúlt években született rá, tehát így megszaporodtak ezek a definíciók mostanában. Van egy rangsor, valószínűleg van több is, de van egy nagyon ismert rangsor a szakmában, amit az Institute for Management Development állít elő. Ez az úgynevezett Smart City Index. Na most ez ilyen világra szóló dolog, tehát a világ nagyvárosait rangsorolják ilyen szempontból. 141 várost vizsgáltak a világszerte, Budapest ebben benne volt, ezért is mondtam az elején, a vége felé volt, de a világ nagyvárosaihoz képest. Na most, nagy szerencse. De már benne van, oké. De hogy ha meg onnan nézem, hogy mondjuk itthon, ugye a Lechner Tudásközpont a város technológiáknak a tudásközpontja, az ő példatárukban több tucat hazai településről összesen 261 alkalmazott megoldást ad vissza a kereső, ami valamilyen okos megoldásnak titulált megoldás. Mi az igazság? Tehát, hogy ahhoz, hogy egy várost mondjuk már okosnak lehessen nevezni, van egy minimális település méret? Tehát mondjuk lehet egy 4000 fős kis városka is okosváros, vagy tényleg ez a világvárosoknak a játéka? Teljesen jó és jogos kérdés. Én itt 2 definíciót azért tisztáznék. Tehát az otthonom is
alapvetően akár egy okos városnak lehet a része, tehát az internet esetén eszközeinkkel, tehát mobiltelefonunkkal, akár a később a házunkkal, stb. Mind-mind kapcsolódunk egy központi hálózatra, ami része ennek. Tehát én azt mondom, hogy település mérettől függően is megvalósítható. Vannak olyan projektek külföldön, ahol például csak a világítás szempontjából, ugye a közvilágítás, hogy akkor kapcsol fel Skandinávia, amikor mozgást érzékel, és ezáltal nagyon-nagyon hatékonyan és sokkal kevesebb energiából a közvilágítást meg tudják oldani. Tehát már ez is egy ilyenfajta mozgásérzékelős megoldás. Tehát kimondottan én azt mondom, hogy méretben nincsen ilyen kritérium, sokkal inkább technológiai szinten. Tehát az nem feltétlenül egy okos város, hogyha mindenkinek okos mobiltelefonja van. Tehát, hogy fontos az, hogy ezek az eszközök egymással kommunikálni tudjanak biztonságosan, mert különben akár az egész városnak az infrastruktúráját romba dönthetik, valamint komoly káoszt eredményezhetnek. Mindig fölmerül bennem ez a kérdés, továbbra is a stratégia mentén mozogva, tehát azért itt van nagyon sok olyan tapasztalat, amikor ugye egy okos város lehet attól is okos, hogy különböző bejelentési funkciókat tudok hozzárendelni. Laci említette talán a szemétszállítást, tehát hogy ha és amennyiben ez igaz, akkor nyilván egy infrastruktúra szervezés. Most jelenleg a különálló szigetszerű működések, amik különböző, akár egy önkormányzaton belül is különböző osztályok vannak, amikhez hozzá vannak rendelve különböző funkciók. És például egy hitelesített aláírás, tehát most be akarok jelenteni, hogy mondjuk maradjunk Balatonalmádinál és a kedvenc állatánál, a vaddisznónál, már lassan címer állatunk lesz a vaddisznó, tehát egy vaddisznó kárt bejelenteni, jelen pillanatban úgy tudsz, hogyha befáradsz és vagy e-mailt írsz az önkormányzatnak, és akkor azt elküldöd. Miközben egy okos város applikáció, erre is azt gondolom, hogy volt egy pár hely, ahol tudtunk tenni javaslatot, egy okos város applikáció már össze van kötve egyébként az önkormányzathoz tartozó valamilyen szolgáltatóval, akinél ezt a típusú kárt be tudod jelenteni, és egyébként ügy indul belőle. Mert hogy, a kulcs. mert hogy nagyon, nagyon nehéz azt megkülönböztetni, hogy meddig okos, és mikortól ügymenet. Tehát, hogy az egy dolog, hogy okos a városod, de hogy ehhez kell egy közlekedésfejlesztés. Honnan tudom, hogy a közlekedésfejlesztésben intermodiális felüljárót kell építenem, mert egyébként túlterhelődött az a kereszteződés, onnan, hogy az okos városomban az érzékelők elhelyezésével forgalom, dinamikai és áramlás szempontból kezdem el vizsgálni a városomat. Ezeket a típusú dolgokat én azt mondom, hogy én szeretnék mondjuk Miskolcról elmenni Balatonalmádiba, akkor tudom okossá tenni ezt a típusú közlekedést. Nyilván kell hozzá megfelelő vasút, sín, felsővezeték, és hát 1975-nél újabb működő mozdonyok. Ha egyébként megnézem azt, hogy ezek az utas igények milyen típusú változásokon mentek keresztül. Ugye? Most, ha Japánról beszélünk, ott mennyi idő alatt teszek meg egy Tokió-Oszakát, mennyi idő alatt teszek meg akár autóval egy Balatonalmádi Miskolc távolságot. Nem összehasonlítható. Marha érdekes, amit mondasz, mert hogy sok helyen próbálják utánozni a japánokat, franciákat ebbe a gyorsvasútba. Most legutóbb Indonéziában jártam, ami kellően távol van ahhoz, hogy beszéljünk róla. Ott megépült az első ilyen gyorsvasút, 350-nel megy, fél óra alatt elmegy Jakartából Bandungba, majd másfél óra alatt érsz be a bandungi állomásról Bandung belvárosába. Igen, és erre mondtam a fejpályaudvarnak a példáit, hogy lehet úgy összekötni két pályaudvart, hogy egyébként a belső közlekedésed, illetve a hozzájuk tartozó kapcsolódó vonalak, akár metróvonalak, hozok egy Barcelonát, ahol ugye nem csak 3 metróvonallal garázdálkodunk, és 1 vagy 2 helyen csatlakozik a világban, hanem önmagában egy körjárathoz tudsz szervezni utakat. És erről mi a véleményetek, hogy ezt mennyire tudja segíteni ez a típusú okos gondolkodás a városban? Igen, tehát természetesen minél több adat áll rendelkezésre, annál hatékonyabban tudjuk felderíteni, hogy hol az, ahol rengeteg ember megfordul. Egyébként ezek az adatok jelenleg is rendelkezésre állnak. Érdekességképpen úgy hívják, hogy Google Maps, tehát ott már nagyon-nagyon sok helyen látja, érzékeli a rendszer, hogy sok mobileszköz egy adott pontban van, mutatja szépen, hogy dugó van, ez meg az. Tehát ezek a pontok
rendelkezésre állnak, látjuk ezeket. Bocsáss meg, hogy félbeszakítalak, mint a Terminátor, de hogy például, amit a Zoli mondott, hogy aki Miskolcról Almádiba megy, ezt az adatot a Google-től meg lehet venni egy városnak. Igen. Így erről van. beszélünk. Így van, tehát ez rendelkezésre áll, és hozzáteszem, hogy itt még a közösségi közlekedés szerepét is akár behoznám, hiszen vannak olyan példák, és az okosvárosnál, ahogy Zoli is korábban említette, ez a transzparencia, hogy esetleg egy központi alkalmazáson belül csekket be lehet fizetni, a hulladékszállítást kezelni, bejelenteni, esetet rendőrt, mentőt hívni. Rendezvényekre jelentkezni. Így van, tehát hogy ezeket mind-mind egy alkalmazáson belül kezelni, illetve ugyanígy így gondolom, hogy a közösségi közlekedést is, tehát egy buszt is, vagy a buszjáratokat, vonatjáratokat csúcsidőben gyakrabban üzemeltetni, nagyobb buszok, hogy gyorsabban eljussanak, és esetleg bizonyos esetekben alternatív útvonalakon is, abból látva, hogy mondjuk nagyon-nagyon sok esetben van, aki mondjuk a metrónak egyik végéről a másikba megy, és lehet, hogy érdemesebb lenne esetleg csak olyan járatot is, ami mondjuk kihagy esetleg bizonyos megállókat, és azzal utaznának azok az emberek, akik csak A-ból B-be, tehát most itt gondolok egy almádi Miskolcra is, hogy lehet, hogy lenne rá kereslet, hogy 300 ember egy adott napon, adott időben reggel és este ugyanazzal csak közvetlenül menne. Mennyire van rá igény, nem csak közlekedésen belül, hát az építészeten belül is ezt kitalálták, hogy minden második emeleten áll meg a lift. És vagy fölfelé mész egyet, vagy lefelé mész egyet. És hogy összességében ezt az igényt, ez azt hozta, hogy ellustultak, mert mindenhova lehet menni, és nagyon sok volt a kardiós probléma, és erre adott egy választ az okos épület, mert megnézték áramlástanilag, hogy melyik emeleteken ne álljon meg a lift, és ahhoz képest a fölfelé vagy lefelé azt eredményezte, hogy napi 700 kalóriát le tudnak mozogni csak azzal a lépcsőzéssel, azzal a minimális lépcsőzéssel, ami ahhoz kell, hogy eljussanak A helyről B helyre. És ugyanezt gondolom, hogy van mondjuk egy nap 2 olyan járat, ami úgynevezett gyorsvonat. Ez nagyon nehéz megfogalmazni, hogy mi a sebes és a gyors között a különbség, miközben mindegyik lassú. De hogy... Hát mihez képest? Mert ugye régen lovaskocsin ez olyan 2 napi út volt. Igen. Ha nem volt sár. Igen. De valóban, tehát de az is igaz, mivel ma ugye nagyon könnyű a mobilitás, és el tudunk menni mondjuk 500 kilométerre nyugatra, és kiderül, hogy ott fele annyi idő alatt meg én egy ilyen barkóbát tenni. Ma ez az összehasonlítási alap. Laci, a múltkor te barkóbáztál, most én barkóbázom veled, jó? Hűha. Ha azt mondom, hogy gyorsvonattal megyek Balatonalmádi és Budapest között, és egy gyorsvonat, az csak Fehérváron áll meg, és Kelenföldön, még a sebes vonat megáll még 2-vel több helyen, akkor hogy lehet, hogy ugyanúgy 1 óra 30 perc az út? Ne haragudj. Ez a következő érettségén akár egy kérdés is lehetne. Meg hogy ilyen apró dolgok. Tehát, hogyha kint 36 fok van, bent 34, és te klímásba vettél jegyet, akkor tessék nekem megmondani, hogy hol van az ablaknyitó. Ja, az nincs, mert hát klímás. Igen. De egész nap tudnánk közlekedésről beszélgetni egyébként, sőt ugye városon belül is létezik ma már ilyen, hogy igény alapú helyi buszjárat, tehát hogy nem az van, hogy van egy fix menetrend, hogy itt és itt fog megállni ez a számú busz, ezen az útvonalon minden nap 3-szor végigmegy, hanem mindenki szépen reggel bepittyenti, hogy én most fogok menni, én most vagy ekkor fogok menni, és akkor ezt összegyűjtik, és az alapján megy aznap a busz. Ez itthon is van ilyen egyébként. De mivel ez nem egy közlekedési témájú podcast ma, ezért ezt egy kicsit átfordítanám. Ugye itt ül velünk a stúdióban egy kiberbiztonsági szakember, lehet, hogy 2 is, hogyha Zoli szigorúban néz, akkor ebből ezt fogom kikövetkeztetni. Na most, ha ennyi minden okos, és mondjuk egyre több városban a presztízs beruházás az nem a városházának a megújítása lesz, amit be se tudnak fejezni, mert már nincs építőipari szakember, vagy alul kalkulálták a költségvetést, és 2 évig ott áll egy torzó a főtéren, hanem presztízs beruházás egy ilyen okos applikáció lesz, amin valóban ügyeket tudok intézni, és fejleszteni tudom a várost, akkor ez mennyire speciális IT biztonsági szempontból? Mennyire más ez, mint mondjuk egy nagy bank, vagy egy telekommunikációs cégnek az informatikájára vigyázni? Vagy ugyanolyan, és akkor onnan kell elszipkázni a szakembereket?
Hasonló is, de más is egyébként, tehát hogy ez egy kicsit komplexebb ennél. Azt mondanám, hogy egy városnak a infrastruktúrájára és illetve ezeknek az eszközöknek vagy érzékelőkre vigyázni azért nehéz, hogy úgy képzeljük el, hogy nekem van egy lakásom, és annak a lakásomnak a kulcsát nem csak magamnál tárolom, hanem minél több embernek odaadom, és fajlagosan benne van a potenciál, hogy minél több ember, vagy minél több kapcsolódási pont van, vagy hozzáférés egy adott infrastruktúrához, annál nagyobb ugye a kockázat is. Most itt mire gondolok? Külföldön voltak ebből problémák, Kínában egyébként, hogy ott a központi, egy városnak a központi irányítási rendszerét sikerült elérni abból, hogy egy érzékelőre, illetve kamerákra sikerült egy bothálózatot felhúzni igazándiból, és utána a központi szervereket túlterhelték, és gyakorlatilag az egész városnak a működése úgy, ahogy volt, megállt. Hadd mondjam el, hogy a Digit Podcast mennyire menő, hogy tavaly volt ilyen adásunk, ahol kifejezetten erről a sérülékenységről Így van. mélységében tudtunk beszélni. Igen, és kiegészítve ezt, ami vicces, hogy ez a támadás megtörtént, utána kijött egy patch, tehát egy frissítés, hogy ezeket a sérülékenységeket hogyan lehetne elkerülni, illetve ezt megoldani egy frissítés keretein belül, és még mind a mai napig egyébként megnéztem, ilyen sérülékenységgel a világon körülbelül egy ilyen 500 millió eszköz rendelkezik, és ezeknek még mindig nem lettek lefrissítve. Tehát, hogyha ebbe belegondolunk, ez még mindig egy nagyon-nagyon érdekes és komoly dolog. Tehát kicsit az, hogy bejöttek hozzám, valakinek megvan a kulcsa, és nem cseréltem még kulcsot. Nagyon nehéz téma ez. Ugye húsba vágó a dolog, mert ugye az OD&IT IT-val mi nagyon sok helyen töltünk be IT-biztonsági felelős szerepet. A legtöbb incidens az a külső ráaggatott eszközökhöz tartozó nem megfelelő paraméterezés miatt van. Tehát az van, hogy azt gondoljuk, hogy egy hőmérő, sima mezei hőmérő, az nem tud galibát okozni. Miközben a hőmérődnek ugyanúgy van admin felhasználó neve és jelszava, és ugyanúgy teljes hálózati hozzáféréssel tud rendelkezni egy adott pillanatban, amin keresztül igazából nem az, hogy van kulcsod vagy nincs kulcsod, hanem nyitva hagytad a lakást, de nem csak, hogy nyitva, hanem kiírtál egy ilyen kis cetlit, hogy gyere be. És ebben elképesztően érdekes dolgok azok, hogy a mögöttes üzemeltetési infrastruktúra és a visszaállítási pontok mennyire nincsenek pariban egymással. Nagyon rémisztő helyzeteket éltem meg ugye az elmúlt 25 évben, amikor bizonyos szituációkban azok a típusú elhanyagolt berendezések, amik már 8 éve kínjukban úgy működtek, ahogy működtek, megfelelő szakértelem, megfelelő szakképzés, tehát elmentek a kollégák, tehát hogy ne értsük félre ezt a dolgot, tehát hogy volt egy ideig nagyon jól rendben volt, elmentek a kollégák, és elsikkadt az információ az átadásban, pont a múltkori Wikipédián megosztó link, hogy így kell üzemeltetni, de kit érdekel. És a végeredmény az volt, hogy a 8 éves vas megadta magát, ami azt eredményezte, hogy a komplett üzemeltető szoftver, ami futtatta mondjuk a szivattyúkat, az nem tudott elindulni. Elképesztő veszélyes az, hogyha én azt mondom, hogyha az okos város koncepciómhoz nem teszem hozzá a kibervédelmet és az infrastruktúra fejlesztést és üzemeltethetőséget. Laci? Szokásunkhoz szíven most megállítom a szakmázást. Nem azért, mert a csúcson kell abba hagyni, de félbehagyni biztos, hogy ott kell nálunk, mert így nem veszítünk annyi hallgatót az összetett mondataink ellenére sem. Ez a tapasztalat. Na most adta magát a mai kérdés, hogy kinek melyik a kedvenc városa. Elkezdem én, hogy addig tudjatok gondolkodni. Nekem 2 is lesz, mert lesz egy hazai mindenképp, meg lesz egy külföldi. A hazai városok közül is sokat szeretek, ma ide Pécset szeretném hozni. Nem azért, mert a Pécsi Egyetemről egyébként egyre többen hallgatnak minket, köszönjük ez csak haba szépen. tortán, hanem azért, mert egyrészt én ugye katolikus vagyok, nekem az sokat jelent, hogy ott az egy 5 egyház városa volt. Tehát, hogy ez egy mélyen hívő közeg volt mindig az a terület. És ráadásul ott van példa arra, hogy különböző vallások emberei egy helyen, viszonylag szűk helyen, tehát nem külön országban, hanem egy utcában, vagy 2 utcában, megférnek együtt, és tisztelik egymást. Tisztán látható a főtéren, tehát hogy... Igen. A másik, ami miatt nagyon szeretem, hogy közel van a mecsek, tehát hogy így nagyjából látótávolságra ott van Tettye, stb. És nekem ez sokat jelent, hogy hegyek vannak ott.
Marha jó egyetem van, több proszcienciára érmes barátom lakik ott és dolgozik ott az egyetemen. Tulajdonképpen minden megvan benne szerintem, ami nekem szimpi. És ez tényleg szubjektív, tehát ez most nem a szakma beszél belőlem, hanem a személyiségem. Ha pedig külföldit kéne mondani, akkor gondolkodás nélkül szoktam rávágni, hogy Krakkó. Elképesztő sok jó közép-európai város van, de az a pezsgés, ami ott jazzben, színházban, építészetben, történelemben megvan, az számomra lenyűgöző. Ott többször is jártam, és amikor legutóbb jártam, akkor bebarangoltam a város alatt kiállítást. Gyakorlatilag egy 10 000 évnyi múzeumi anyagot élő, besétálható módon ott a főtér alatt meg tudsz nézni. Nagyon szeretem azt a várost. Részemről én nem is talán így Magyarországon belül nem is várost, hanem egy régiót emelnék ki, Balaton, illetve nem akarok itt rivalizálni Zolival, hogy most így Balaton melyik város, úgyhogy inkább így Balatont, illetve a Balaton felvidéki régiót emelnék. Nem kell tagadnod, hogy Füred. Igen. Igen. Úgyhogy, de egyébként nagyon-nagyon szép, tehát így ezt az egész régiót, illetve a környéket, mert mindenhol megvan az, hogyha egy kicsit nyüzsgésre vágsz, akkor igen Füred, hogyha viszont nyugalmat szeretnél nyáron, akkor nem Almádi, de azt mondom, hogy akkor inkább a Balaton felvidék, vagy egy kis turázás. Úgyhogy... Ezt ki kell vágnunk. Mi az, hogy nem Almádi? Ja. Igen, úgyhogy így Magyarországon belül így ezt a régiót nevezném meg. Nem ti rivalizáltok, hanem ez a két város. Nem, nálunk nincs semmi. A kedvenc aluljárós képem az, hogy hétfőtől vasárnapig oda van írva, hogy mindenhol az van kiírva, hogy zárva, és Almádi pörgés. ez a címe. Ja. Találó. Igen. Külföldön pedig egyébként pont így az okos városok kapcsán én kiemelném Szingapurt. Tehát egy elképesztő, hogyha megnézzük, hogy milyen fejlődésen ment át az ország az 1950-es évektől, amikor ugye a függetlenségét kivívta, és most hol tartanak. Tehát hihetetlen fejlődésen mentek keresztül, és ott is egyébként pont, amit Laci is kiemelt így Pécs kapcsán, hogy ott is többféle vallás, etnikum, illetve nemzetiségű ember gyakorlatilag egy államba, egy kis szigetállamról beszélünk, 40 km/20 kilométeres, és vígan eléldegélnek, és nagyon-nagyon jól, tehát futurisztikus világban élik mindennapjaikat. Ráadásul remekül összehangolják a digitális meg a természeti környezetüket. Igen. Én is szoktam velük szakmailag, Szingapúrral gyakran példálozom előadásokban. Így van, tehát hogy az okos városnál, illetve a városfejlesztésnél a közterületeket is egyébként olyan szinten figyelembe vették, hogy akkor nem minden egy beton dzsungel legyen, hanem Mint a Füreden. parkok kialakítása, tehát hogy közösségi terek megszervezése akár olyanok, hogy ahol különböző éttermek, különböző konyhák egymás mellett. Annak és ez gyakorlatilag egy ilyen óriási téren egy ilyen menzát kell elképzelni, és akkor ott mindenki, amit szeretne. Mint az Arena Plaza, nem? Igen. Az űrkügetőnél mi van? Így van. Tehát, Zoli, neked mi a kedvenc városod? Hát így nehéz bármit mondani ezek után, hiszen letaglóztatok, de hogy nekem van egy kedvenc városom, aminek ebben az évben nagyon sokat voltam városfejlesztési gyűléseken. És ebben a városfejlesztésben az volt a nagyszerű, hogy különböző egyetemek adtak le, és itt most a Matét fogom mondani. A Mate diákjai eljöttek Balatonalmádiba, és csináltak egy elképesztően szenzációs koncepciót. Nyilván nem csak ők, tehát több etapban valósították meg, és hogy egyértelmű legyen, én nem a jelenlegi kedvenc városomról beszélek, hanem arról a kedvenc városomról, ahol én élni szeretnék. És mind a kettő Balatonalmádi. De hogy abban ötvöződött az a koncepció, hogy az egyik oldalon van nagyon sok zöld, a másik oldalon, hogy egyébként élhető, a harmadik oldalon, a harmadik megközelítésből pedig, hogy ezek az okosváros funkciók, mivel egy elképesztően nagy területen fekvő település, aminek 4 különböző központja is van, hogy tudnak egy egységként működni, és ennek az összekapcsolását valósítja meg. Az a végső koncepció, ahol szeretném, hogyha nem Füredre
mennénk át, akkor, hogyha ebédelni szeretnénk, hanem maradjunk Almádiban. A másik, nagyon sok helyen voltam az életemben a világban, és egy olyan város szeretnék elmondani, ahol úgy volt megszervezve az okossága a közlekedésnek, hogy nem kellett hozzá okos eszköz. És ez nagyon-nagyon érdekes módon... Riksák mentek? Nem, Laci. Most, hogyha el akarom viccelni, akkor nem voltam olyan helyen. Vagy nem emlékszem. A másik oldalon pedig gyakorlatilag a Honolulu, ahol én úgy sikerült közlekednem azon a területen, ahol az életemben nem voltam, ahova nagyon hosszú időt kellett megtenni, hogy nem tévedtem el. Mert egyértelmű volt az irányítása a közlekedésnek a táblákkal, az utakkal, a dinamikájával, ahova vezetett, ahova tudtál menni, hogy nem kellett külön atomfizikus diploma az élhetőséghez. Tehát A helyről B helyre el tudtál jutni viszonylag kevés okos eszköz nélkül is, amik praktikusan akkor ott nem működtek. Ezt gondoltam így megosztani veletek. Gábor, nemrég kitettél egy fotót, volt rajta 4 ázsiai, feltett kézzel imádkoztak egy szerverteremben. A mindennapok. És hogy a csúcspontot még följebb pakoljuk egy pár centivel, volt egy kép aláírás rajta, hogy az IT csapat mielőtt szabadságra mennek. Na most ez mutatja, hogy humorral közelíted meg a szakmát, úgyhogy vendégként ez már is egy pluszpont egy podcast csatornában, de hogy vajon hányan élték ezt meg valóban korábban, mielőtt mondjuk felhő alapú szolgáltatásként is lehetett IT biztonságot vásárolni, illetve hogy látjátok, most mind a kettőtöket is kérdezlek, hogy mennyire ment végbe az a változás a mai cégeinknél itt Magyarországon, hogy ne kelljen így hozzáállni? Igen. Tehát egyrésztről kiemelném azt, hogy amint ugye egy on-prem, tehát fizikai szerverekről, ami valahol ott van mondjuk a cégnek az egyik szobájába, valahol a sarokba be van téve. Ott ugye fennáll az a dolog is, amit a Zoli is említett korábban, így az okos eszközök kapcsán, hogy gyakorlatilag egy tök régi megoldás, 5-10 éves technológia ott lehet, amit még mondjuk az előző informatikai vezető vagy informatikai csapat hozott be, és azóta ugye a személyzet is kicserélődött, tehát más kollégák jöttek, és még fut, meghagyják, de igazán senki se tudja viccesen szólva, hogy hogyan került az oda. Ja, most már pénzügyileg is leírtuk a megváltást. Igen, de nem is tudunk hozzányúlni, mert még valamit csinál. Igen, még valamit csinál, és túl sok a probléma lenne, illetve külön büdzsé kellene ahhoz, hogy most itt új megoldásokba belefogjunk, tehát hogy ez így szokott lenni. És kicsit ez az on-prem megoldások kapcsán ez tapasztalható, hogy ugye Murphy törvénye, hogy ami elromolhat, az el is romlik. És én azt mondom, hogy ezzel érdemes kalkulálni, tehát fontos, hogy legyen egy ilyen vészhelyzeti tervünk, hogyha leáll a szerver, akkor mondjuk legyen egy másik lokációba, vagy akkor átállunk cloudra. Természetesen sok esetben, vagy egy nagyobb bankoknál ugye ezt törvényileg is előírják, hogy egyrészt adattárolás egy meghatározott fizikai lokációba kell legyen, de hogyha az leállna, vagy bármi történne, tűzült neki, stb. A szolgáltatásnak a folytonosságát meg kell tartaniuk. Tehát ezért van egy másik B lokáció, ahol ugyanúgy működik. Visszatérve erre, hogy működik ez a dolog, igen, elmegy valaki szabadságra, köztudott, hogy akkor biztos, hogy valami úgy is fog történni. Különösképpen egyébként a karácsonyi időszakban így munkámból adódóan is, illetve láttam rendszerűen, hogy sokszor amúgy a támadásokat is akkora időzítik, amikor tudják, hogy esetleg proaktívan, vagy fizikai távolságok miatt karácsonykor mindenki máshol van, stb. Nem is figyelnek, akkor jobban és hatékonyabban tudnak egy támadást elindítani. És egyébként a támadásoknál is, vagy egy adott leállásnál érdemes megfigyelni, hogy nagyon-nagyon sokszor nem az történik, hogy most jutottam be, hanem az egy időzített, tehát már 3-4-5 hónapja, vagy akár hosszabb ideje is bent vannak, látnak dolgokat, hogy mikor használják, mikor vannak bent a kollégák, és esetleg lehet, hogy célzottan hajnali 1:30 vagy 2-kor, akkor indítják meg a támadást, amikor nincs erre reakció.
Tehát igen, sok esetben az IT-s kollégák mindig azért kicsit így félve vagy rettegve mennek el, mert bennük van az, hogy mi van, hogyha bármi történik. Zoli? Nagyon egyetértek ezzel. Ugye én úgy szoktam főleg ilyen előadásokban, cikkekben megfogalmazni, hogy ez az a játékelmélet, ami a nullától nagyobb összegű kétszemélyes játszma. Az egyik, hogy nem tudhatod, hogy mennyit fordít a támadód arra, hogy valóban kárt okozzon, és a támadó meg nem tudhatja, hogy én mennyit fordítok védekezésre. Azért érdekesek ezek a különböző rendszerbe bejuttatott adatlogoló programok, mert ahogy a Gábor mondta, meg fogjuk tudni azt is mondani, hogy nagyjából mikor sebezhető a teljes rendszer. Mekkora az a reakcióidő, amit egy adott riasztáshoz képest mennyi idő alatt reagálok le. Tehát hiába jó a rendszerem, hogyha ténylegesen egy georedundáns, tehát a két külön földrajzi helyen történő újraindulás közötti időszakban az adatok nem szinkronizálódnak, és emiatt nem tud elindulni a rendszer. Nem tudom, figyeltétek-e, hogy mit mondtam először. Tehát nem azt mondtam, hogy nincs ilyen, hanem azt, hogy van, csak már nem tud elindulni a B. Na most ez egy elképesztően nagy probléma, mert ez az, amire hivatott a B-site, amikor átáll. És a B-site-ot lőttem le, miközben túlterheltem az A-t. Gondoljunk végig egy reptér működést. Napokban egy alkalmazott mekkora őskáoszt tudott csinálni egy reptéren. Mekkora kárt tudok okozni, nem a Die Hard félét szeretném mondani, hogy McLean közben mászik a csőben, hanem arról szeretnék beszélni, hogy egy csomag logisztikát lelövök. Ezt most nem szó szerint pisztollyal értem, hanem azt szeretném mondani, hogy a számítógép irányítási rendszerben a csomag logisztikát túlterheléses támadással ellehetetlenítem. Mondjuk egy Kyoto. Ugye? Azért az még Ferihegyen is húzdogálva menne el a dolog, mert mondjuk bizonyára lenne az a gyors megoldás Ferihegyen, ami a világon megkülönböztet minket mindentől, de hogy ott azonnal reagálnánk, de Kyotóban nem biztos, hogy tudnánk azonnal reagálni rá, még ha magyar szakemberek is dolgoznak náluk. Én azt is szeretném mondani, hogy a kockázati besorolásnál, mert ez is azért hagytam egy picit hosszabbra a dolgot, mert különböző rendszereken különböző kockázatokat viselünk, és egy banknál is 1-től 5-ig terjednek a kritikus rendszereknek a minősítései. Ha nem minősítem a rendszeremet kiberbiztonság szempontjából, akkor nem tudom azt sem megmondani, hogy a rendelkezésre állás és hibakeresési időmre hány darab IT szakembert kell alkalmaznom. Ezzel egészíteném. Tegyük fel, hogy hallgatnak minket olyan szakemberek, akik városi informatikát, meg okos város szeretnének fejleszteni, vagy továbbfejleszteni. Ugye nekik is választaniuk kell ehhez IT-biztonsági szolgáltatót, vagy megpróbálják a házon belül kiépíteni. Egy nagyobb városban ennek van realitása, de a legtöbb kisebb település vagy középvárosban ez nincs akkora feladat, hogy ezt házon belül megérje kiépíteni. Na most ők ugye választhatnak hazai IT cégek, meg nemzetközi IT cégek között, és arra is ki akartam egy picit térni, hogy ugye Gábor, te elég sokat dolgoztál globális cégnek, Zoli dolgozott mind a kisebb, mind a nagyobb IT cégeknél, tehát azért valószínűleg, hogy össze tudnánk ezt szedni, hogy miben más mondjuk, mennyire más standardek szerint működik egy globális IT biztonsági szolgáltató, mint egy Cloudflare, egy Fortinet, egy Kaspersky, stb. És mennyire mondjuk tér el ettől egy hazai középvállalat, IT szolgáltató középvállalat standardje. És egyébként valamit tanulni itt, tehát hogy láttok-e olyat, amire azt mondjuk, hogy na, hogyha most erre ráfekszünk, akkor jövőre a hazai IT céget is megéri ugyanúgy választani, mint egy nemzetközi. Vagy egyáltalán jól látom ezt a standard kérdést. Igen, nagyon-nagyon jó kérdés, és érdekes a téma. Olyan szempontból is, hogy azért itt sok mindent a törvényi szabályozások befolyásolnak. Itt most gondolok arra, hogy GDPR, NIS2, tehát ezek a szabályozások mind-mind egy adott irányba terelik a technológiát. Természetesen mondjuk egy amerikai cégről beszélve ott a fejlesztések sok esetben természetesen ugye Európára is kiterjednek,
de vannak olyan részei, illetve megoldások, amik leginkább ugye az amerikai törvényi szabályozás, illetve azokat veszik figyelembe, valamint a törvényi szabályozás is az anyacég lokációját veszi figyelembe, hogy hol található ugye a központja annak a cégnek. A magyar cégeknél egyébként én azt tapasztalom, hogy nekik is ugye rendelkezésre áll a tudás, és én úgy gondolom, hogy IT-s szempontból nagyon-nagyon keresettek a magyar szakemberek. Tehát, hogy ezt látom, tapasztaljuk, hogy nagyon-nagyon jó, remek szakértelemmel bírnak. Egyébként ebbe egy kicsit én azt is látom, hogy itt Magyarországon tényleg a kicsit ilyen raffináltabb megoldásokkal kell. Tehát, hogy sokkal több mindennel találkozok. Én mindig egy adott csúcs technológiával kell, amivel egyszerűbb, és kicsit ahhoz tudnám hasonlítani így az IT infrastruktúrát és különböző megoldásoknak a keresését is, hogy kint mondjuk egy csúcs technológiáról beszélünk, mondjuk egy BMW-t vezetni sokkal egyszerűbb, de aki mondjuk tényleg ónos esőbe az 1002-es ladával elboldogul, és kicsit a magyar informatikusoknak is hasonló, illetve cégeknek hasonló a működése, hogy valamikor abból kell dolgozni, ami ott van, tehát hogy egy 20-30 éves technológia, akár régi data center, stb., valamint ahhoz ugye a különböző routerek, modemek, switchek, amik már 15 éve ott vannak, ott porosodnak, és azokat felhozni egy olyan szintre, itt ugye a kontinuitás, tehát hogy a folytonosság megtartása az nagyon-nagyon fontos, és ez egy komoly szakmai kihívás elé állítja a cégeket. Ugyanakkor viszont ez egy olyan szakértelmet ad, hogy ha ezekkel a kihívásokkal megbirkoznak, akkor utána már az új technológia implementálása talán egy kicsit egyszerűbb folyamat. Nem lesz egyszerű, hiszen mindig egy migrációval kapcsolatban mindig benne van bármi veszély, adatvesztés, összeillesztése, tehát hogy ez egy komplex téma, de én úgy gondolom, hogy ez egyébként így lokálisan Magyarországon egy komoly előnyt jelent a szakembereknek, illetve cégek működésében, hogy többféle megoldással, többféle technológiával, és kicsit, ahogy mondtam, ilyen seftelgetve, ügyeskedve, raffináltan használják ezeket a megoldásokat, míg külföldön minden feltétel, büdzsé rendelkezésre áll, és hogyha meg rendelkezésre áll a büdzsé, akkor mindig kiválasztom a legdrágábbat, és kevesebb szellemi hozzájárulás megy a projekthez. Tehát nem lesz annyira személyre szabva, vagy mondjuk egy adott megoldás, szoftveres, bármilyen, mondjuk lefejlesztve úgy a megrendelő cégnek például. Hát ezzel abszolút egyet tudok érteni. Tehát, hogy Kimi Räikkönen az utolsó Ferrari világbajnok is ladán tanult vezetni. Tehát azért ez szerintem sokat tett ahhoz, hogy mit tud és mit nem vezetéstechnikailag. Ugyanakkor azt is látom, hogy a kényszer megoldásból született jó eredmények, azok nálunk hát jó vagy nem jó, de hát ez van. Tehát, hogy mit tudunk csinálni, meg kell oldani. Van egy helyzet, amire reagálnod kell. Szerintem 20 podcast adás alatt elég sok ilyen kényszer megoldásból született verziót mondtam. Tehát az, hogy egy Boeing gépet szikszalaggal rakunk össze, még után kinyílt az ajtóhoz, szerintem nálunk normális. Tehát, hogy igazából volt egy ilyen régi poén, hogy ült azt hiszem Leonardo DiCaprio ült a repülőgépen Oroszországba tartva, és csak leállt az egyik motor. És ugye az amerikaiak egyből pánikba esnének, mire a mellette ülő nem esett pánikba, és kérdezte, hogy jó, de hát az egyik motor nem megy. És miért hát megy a másik? Egy kicsit így vagyunk ezzel, hogy annyira hozzászokunk bizonyos vészhelyzetek elhárításához, hogy én észrevettem már azt a típusú dolgot, hogy ugye a Security Operation Centerről beszélünk, hogyha most nagyon... Azt hogy mondjuk magyarul? Kérlek. Biztonsági műveleti központ. Hát igen, csak ez annyira durván hangzik. Tehát, hogy még a Security Operation Center? Nem tudom. Hát az egy ilyen... És igen, arra van egy 3 ezt úgy szoktuk mondani. Úgy szoktuk. Tehát, hogy alapjában véve, például amikor a Fortinet-es adásról beszéltünk, vagy a Fortinet-es adásban erről beszéltünk, akkor ott is ugye az különbözteti meg most már a nagyvállalatoknál ezeket a típusú gondolkodásokat, hogy a riasztási részeket, azokat kiszervezik ezekben a Security Operation Centerekben. Nem angolul szeretném ezt mondani, csak nem áll rá a szám a magyarra. És hogyha ebben megvannak a riasztások és a jól fölparamétezett rendszerekből az információk, akkor nyilván kevesebb probléma jön.
Ugyanakkor a vészhelyzeti, meg a kényszermegoldásoknál van az immunissága már a magyar IT-s stábnak, hogy voltak éppen, ha már ég a szerverterem, akkor is tudja, hogy mit kell csinálni, csak egy ember rendelje már meg a pizzát, mert pontosan tudja, hogy mikorra fogja eloltani. Tehát értitek a dolgot, hogy azért ennek is megvan a veszélye, mert ezt kiégésnek hívják amúgy a HR-ben, amikor már olyan mennyiségű vészhelyzetet hárítasz el, hogy már nem élvezed a dolgot, mint munka, hanem ez a fél 8 juharszirup, mint az esőember, hogy na, ma föl fog gyulladni a szerverterem. Bekészítettük a porraloltót, igen. Esti műszak megkapta, hogy hol van a 2. számú porraloltó, igen. Na jó, akkor hajnal 3-kor beszélünk. Tehát, mert volt ilyen. Tehát az a baj, hogy megint élő példát mondok, hogy én úgy mentem haza, hogy pontosan tudtam hogy hajnal 3-kor valakivel fogok beszélni, mert olyan vészhelyzetre kerül majd sor, mert meleg van, 45 fok, túl fog terhelődni, a klíma el fog romlani, de nem kaptunk pénzt a klímára, de már vártuk, hogy be fog következni. Ugye a board gyűléseken szoktam elmondani a nem tervezett üzemszerű leállás indoklását. Ugye tudjuk, hogy mit kellett volna csinálni, nem volt rá büdzsé, de hát leállt. De ha már leállt, és egyébként közben oltották, addig volt időnk diszket cserélni a rendszerben. És valahogy így szeretném ezt megfogalmazni, hogy alapjában véve a külföldiek esetén bármilyen konzultáción veszünk részt globálisan, soha nem hallunk ilyen típusú megoldásokat. Legyen egy bicskánk, legyen egy szikszalagunk, és egyébként meg tudjuk oldani. Laci? Én ezt csak annyit tudnék hozzátenni, hogy hát ha valamit, akkor ezt a fajta hosszú távú gondolkodást érdemes eltanulni a nagyobb üzleti múlttal rendelkező országoktól, ugyanis ott is megvolt ez az időszak, 30 évvel ezelőtt, csak kihaltak azok a cégek, akik ezt a mentalitást képviselték. És megmaradtak azok, akik hosszú távon gondolkodtak. Mit gondolsz erről, hogy a nagybankok vagy egy közműcég infrastruktúrája és az okos városok? Igen. Tehát egy nagy banknál nagyon-nagyon sok, de egyébként az okos városnál is azért sok törvényi szabályozás van, ami előírja ugye a szenzitív, bizalmas adatoknak a kezelését. Egy nagy banknál, ami még egy ilyen extra kockázat, de egyébként az okos városnál is, amint megvalósul, hogy egyre több személyes adatot tárol rólunk, annál nagyobb lesz ugye a kockázat. A nagy bankok működésénél ugye a legnagyobb kockázati tényező az, hogy az emberek ugye elvesztik a pénzüket, elégedetlenek lesznek a bankkal. De ez sokszor egyébként a bank hibáján kívül történik. Tehát emberek olyan oldalakon vásárolnak, vagy esetleg olyan helyeken adják meg a hitelkártya, a bankkártya adatokat, ahova nem kellene. Erre többféle megoldás is van, amivel legalább ezt már egész jól ki lehet szűrni. Tehát én azt mindenkinek javaslom, hogy egyrészt online vásárlásnál ugye 2 faktoros autentikáció, tehát akár egy SMS kód, vagy banki alkalmazáson belül egy megerősítés a vásárlásnál, hogy csak akkor lehessen jóváhagyni a tranzakciót. És egy nagy bank infrastruktúráján belül is ugye nem csak ebből áll, tehát nem csak az ügyfelekből, hanem azért ott van a háttérben a dolgozó csapat, a kollégák, akik saját eszközöket visznek be, tehát hogy saját mobiltelefon esetleg azokon bizonyos üzleti alkalmazásokhoz, funkciókhoz hozzáférnek. Tehát hogy itt egy nagyon-nagyon komoly infrastruktúráról beszélünk, amit proaktívan védeni kell. És itt proaktívan arra gondolok, hogy sérülékenységeket is folyamatosan belső audit formájában mindig felül kell vizsgálni, hogy hol van sérülékenység, mert óriási károk keletkezhetnek belőle. Tehát, hogy itt, hogyha egy GDPR vagy egy NIS-2-nek nem felel meg egy bank, brutális gigabírságokról beszélünk, ami sokkal-sokkal drágább és kellemetlenség mind reputációban, mind anyagi vonzatában, mint hogyha proaktívan olyan megoldásokat vásárolnak, vagy olyan fejlesztéseket csinálnak töredékárból, amivel ezeket meg tudják akadályozni. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, és fontos megemlíteni, hogy megnézzük ugye, hogy milyen aspektusból releváns ez a része, hogy Lada vagy BMW. Ugye az tény, hogyha egy informatikusnak a folyamatosan a tűzoltáson kell dolgoznia, kevesebb időt tud arra fordítani, hogy új megoldásokon gondolkodjon, vagy
innováció szempontjából haladjon a cég. És ez az, ami egyébként más cégeknél esetleg erőforrás, büdzsé, több alkalmazott, hogy kimondottan megvannak azok a kollégák, akik csak a tűzoltással foglalkoznak, viszont a többi részek, a termékfejlesztés, szoftverfejlesztés részén gyorsabban tudnak innoválni külföldi cégek, nagyobb erőforrásokkal rendelkeznek, és ez az, ami hosszú távon ugye az informatikánál exponenciális növekedésről beszélünk, mind adattárolás szempontjából. Természetesen ez egy érdekes kérdés, hogy hol van a határ, de ezt az exponenciális növekedést mind AI, mind más szempontokból látjuk, és ez az innováció szempontjából nem elhanyagolható, hogy amíg mi 1-ről 2-re megyünk, akkor lehet, hogy már valaki alapból 8-nál jár, és a 8-ról mondjuk 16-ra. Tehát, hogyha itt valaki lemarad, az nagyon-nagyon-nagyon nehéz lesz behozni. Egy közműcégnél pedig, vagy esetleg egy városigazgatásnál ott pedig szintén nagyon-nagyon fontosnak találom azt, hogy az alkalmazottaknak a kibervédelemmel, illetve az IT-s szokásait és skilljeiket, tehát képzettségüket fejleszteni, hiszen volt egyébként ezzel kapcsolatban pont minisztériumokba példa, hogy egy e-mail kapcsán bekerült ugye egy ilyen megfigyelő vírus, és gyakorlatilag a külügyminisztériumba is, mert ezt észrevették, hogy egy kollega valamilyen linket elfogadott, és hát kibejárkáltak a rendszerbe. Tehát, hogy nagyon-nagyon fontos itt ezeknek a tréningeknek és a szokásoknak is a helyretétele, hogy nem kattintunk ilyen dolgokra rá, nem töltünk le ismeretlen forrásból fájlokat, mert lehet, hogy nem veszünk észre semmit, de attól függetlenül hozzáférnek olyan adatokhoz, ami állampolgárok adatait tárolhatják, akár egészségügyi, stb. És egy komoly kockázat lehet csak pusztán egyetlen egy hanyag dolgozó, felelőtlenségéből. A kibertérben itt szintén Digi Podcast adások között itt megtalálható, hogy a kibertérben nem véletlenül próbálom meg többször kiemelni, hogy a személyazonosság. Tehát, hogy honnan tudom, hogy valójában ki az. Ugye rendelkezésre állás, hitelesség, bizalmasság 3-asában megy az informatika, de hogy valóban az a személy, az hogyan azonosítjuk azt a személyt a kibertérben. Elképesztően fontos kérdés, és ugye a digitális állampolgár, meg általában a digitális személy azonosítása, az most ugye mondunk ilyen szavakat, hogy NIS, meg 2, meg DORA, de nagyon fontos az, hogy egyébként az ISO 27000-es, az 50-es törvény ide tartozó részei nagyon pontosan definiálják, hogy milyen típusú megfeleléseknek kell egy cégnek, egy okosvárosnak, egy banknak megfelelnie, és azt is azt is szabályozza, hogy milyen sűrűn kell az általad belső auditnak hívott, de egyébként IT-biztonsági felelős szerephez rendelt riasztásokat átvizsgálni és felülvizsgálni. Nagyon komplex, és én azt szeretném javasolni így a hallgatóknak, nem rabolva tovább ennek a kérdéskörnek a mély IT kibervédelmi részével az idejét, hogy nagyon fontos az, hogy rendelkezzenek azzal a tudással, hogy a kibervédelem az egy önálló gondolkodás a stratégiához, ami pénzt fog bizonyos értelemben megspórolni, hiszen nem lopják el a cég tulajdonát. Vagy nem áll meg a város egy napra. Hát nem visszaélve a türelmetekkel, itt le fogom kerekíteni a beszélgetést. Gábor, nagyon szépen köszönjük, hogy segítettél jobban megérteni az okosvárosok műszaki és kicsit biztonsági hátterét is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem. Nagyon-nagyon jót beszélgettünk, úgyhogy köszönöm szépen. Köszönjük,